Minecraft, de folyamatosan evolválódunk. Ebben a videóban egy majomként fogjuk elkezdeni a játékot, pont mint ahogy az ember evolúciója elkezdődött, és utána átalakulunk majd ősemberré, majd egyre brutálisabb és fejlettebb emberi létformákká. Ahhoz, hogy átalakuljunk, majd különböző ilyen kisebb küldetéseket kell megcsinálnunk, illetve különböző képességekre is szert teszünk majd. Vajon át fogunk tudni alakulni a legfőbb szuperemberré? Ez mind kiderül ebben a videóban. Oké, szóval itt spawnoltam, és konkrétan egy majom vagyunk, de még az inventorimban is igen, hogyha megnézem magunkat, akkor egy ilyen majmok vagyunk. És látok itt egy pálmafát, meg előjöttél a dzsungelből egy ilyen tehén. Mi mérges tehén? Mit? Hogy rákattintottam, akkor megkaptuk a tehenet. És ezzel mi a jóisten tudunk egyébként csinálni? Ki tudjuk dobni a mérges tehenet, és ezzel el tudjuk találni a pálmafát magát. És kiütöttük így a pálmafát, ez nagyon király. Jó, hát akkor felszedem ezt, amit kidobott nekünk a pálmafa. Egy ilyen óriási banán dobott ki nekünk, de egyből kattintottam is vele, ami azt jelenti, hogy felhasználtam, és így most kaptuk egy banándobáló képességet. Ez nagyon király, srácok, ezzel most már amúgy tudunk így magókra lövöldözni. Szóval már is amúgy így majomként is már sokkal erősebbek vagyunk, mint alapból lennénk, és ilyesmi képességekre fogunk folyamatosan szert tenni. Nem mindegy, amúgy elkezdek fát vágni. És a crafting table-ben azt hiszem, hogy kaptuk itt valami új ilyen receptet, ebből tudunk csinálni egy ilyen fabunkót, amitől átkerültünk egy ilyen, hova kerültünk, mi történt velünk? Ősemberré alakultunk azért, mert csináltunk egy ilyen fabunkót. Jó, mondjuk ez egy kicsit logikus is, hogyha belegondolunk, és szerintem ez itt a jégkorszaknak felel meg, mert ez itt egy ilyen óriási jégtömb előttünk. És most, hogy közel jöttem ide ez az jégtömbhöz, ki is írt nekünk. Azt írja, hogy találjuk fel a tüzet és csináljuk ilyen kis tábortüzeket ez az egész jégtömb köré, ami amúgy eléggé logikus, mert ahhoz, hogy mondjuk kiszabadítsuk ezt az egész területet a jég alól, ahhoz kellene, hogy csináljunk tüzeket, de ugyebár mi most csak evolválódunk emberként, szóval most kéne, hogy feltaláljuk a tüzet. Jó, nem tudom, hogy hogyan tudnánk feltalálni a tüzet, de gondolom kell hozzá kovakő és acél, így most logikusan belegondolva általában így kell csinálni a tüzet. Nem tudom, hogy ez... Jó, hogy ezzel ilyen területeket tudok kiszedni, ez még nagyon komoly, és már kaptunk is kovakövet. Nagyon jó, most már csak vasat kéne, hogy találjunk. Ahogy nézem, nem is kell csákány craftanom, mert ez a fabunkó, ez valami borzasztó jó bányászeszköz. Inkább eljövök erre és szétnézek ennek a hegynek az oldalában, mert lehetséges, itt lesz vas, vagy valami kis bánya, az kicsit kényelmesebb lenne. Ott látok például szenet is már. Jó, kiszedek így innen néhány szenet. Nem tudom, olyan sok szélre nem lesz szerintem szükségünk, de mindegy, azért most ezt a 6 darabot elhozom, és aztán bejövök ezekbe a bányákba keresni vasat. Amit sikerült is itt találnunk a víz alatt, szóval ki is szedem, ha bár ezt nem egyszerű kiszedni. Na mindegy. Közben figyelni kell, hogy ne halljunk meg, jó, mondjuk amúgy is sok életem van meg, hát itt most csináltam magamnak egy kis légző spotot, szóval egyébként tökre meg leszünk. Ott látok még több vasat, és ott a vasainkat szépen el is lehet kezdeni kisütni, és akkor meg is tudjuk craftolni a kovakő és acélt, meg szedtem még valamennyi fát, szóval tudok majd csinálni ilyen kis tábortűzszerű helyeket, majd az egész köré. Jó, így craftolok egy kovakő és acélt, és akkor mondjuk nem tudom, szerintem az lenne a legjobb taktika, hogy minden sarokra csinálnék egy ilyen tábortűzszerű valami, és nem tudom, hogy ez így működni fog-e, de azért megpróbálom. Szóval csinálok egy ilyen kis alapot ide minden sarokra, meg rakok rá egy ilyen fát, és akkor ezt megépítjük mindenhova. Igen, srácok, működik, ezt nézzétek, mint hogyha most elkezdett volna valami történni, itt ezen a sarkon már kicsit kezd kiolvadni az egész. Srácok, nagyon jól működik ez az egész taktika, amit kitaláltam, hogy már kezdtünk kiolvasztani egy ilyen falut, és akkor rájöttem, hogy miért kell egyébként ezt kiolvasztani, azért, mert egy ilyen falut kéne, hogy kiszabadítsunk ebből az egészből, szóval akkor várok még. Ezen a sarkán is már nagyon jól tart az egész. Itt ennek még egy 5 perccel később, és már alig maradt ebből az egész faluból, és nézzétek, itt ilyen ősember falusiak vannak, gondolom azért, mert ezek jégbe fagytak, és megmaradtak így az egész, mit tudom én, minden kihalás során, és megmaradtak itt az ősember falusiak, és van itt egyébként, ahogy nézem, egy ilyen falusi ősember főnök, gondolom vele kell, hogy beszéljünk. Azt írta, hogy már évek óta be voltak ide zárva, és azt írja, hogy már nagyon-nagyon közel voltak ahhoz, hogy feltaláljanak valamit, és most kaptunk elvileg egy új crafting receptet valami feltalálásról. Na jó, erre kíváncsi leszek, hogy ez mi lehet. És gondolom ezt a találmányt azért nem tudták megcsinálni, mert hogy jégbe fagytak. Nem tudom, hogy ez mekkora találmány lehet, de úgy láttam, mint hogyha kaptunk volna egy új crafting receptet, ami pedig nem más, mint a kerék. Hát a kereket majdnem feltalálták, mielőtt jégbe fagytak ide. Hát igen, ezt igazából már feltaláltuk elég régóta, de nem baj, segítettem neki. Most elfogadta tőlünk a kereket, és lesz pont ide egy ilyen egész szekeret egy tehénnel benne, ez amúgy elég érdekesen néz ki, és azt írja, hogy hogy király, hogy ezt befejeztük meg minden, és hogy azt írja, hogy ezt az állatot, ezt el kéne, hogy szállítsuk a falun kívülre, ezt fel tudjuk így venni a szekeret, azt nézzétek, srácok, tudjuk húzni a szekeret. Most mi is ősemberek vagyunk, szóval full beélünk ide az ősemberek közé, és hát nagyon király, mert most feltaláltuk már a tüzet, illetve most már a kereket is sikerült feltalálnunk, úgyhogy most ezt innen kiszállítom, mert ez a következő feladatunk. Amúgy eléggé király ez a szekér, ez nagyon jó lenne,
hogyha alapból benne lenne a Minecraftban, mert amúgy sokkal hasznosabb lenne, mint mondjuk a mostani szállítási módszerek, például a hajós vagy a minecartos, mert azt itt tényleg fel lehet húzni blokkokon, sokkal kényelmesebb. És elhúztam ide ezt a szekeret, és az előbb nem értettem, hogy most pontosan hogyan tudok tovább fejlődni, de rájöttem, hogy kaptunk egy új itemet, ez egy ilyen evolúciós kő, és ezt felhasználjuk. Mi történt? Evolválódtunk a következő szintre, most ilyen normális gamer emberekké evolválódtunk. Hát ez most konkrétan én vagyok, srácok, mert most ugyanígy ülök a székembe és Minecraftolok, most már gamerek lettünk. És azt írja nekünk itt a chaten, hogy kaptunk egy új képességet. Hogyha hát megnyomjuk, akkor tudunk ilyen tüzet kilőni, ez mondjuk egy eléggé komoly képesség. Meg azt írja még, hogy mi az, hogy egy gamernek nincsen setupja, úgyhogy craftoljunk egy setupot. Jó, nézzük meg, hogy tudunk-e tényleg setupot craftolni. Ha tudunk például monitor craftolni, ez van is elegendő vasam, már azt ott hagytam még az eredeti faluba, szóval visszamegyek oda gyorsan. Sőt, ahogy nézem, PC-t is lehet craftolni, nem csak monitort, szóval ehhez aranyakra lesz szükségünk, jó, ezt megcsináljuk majd. Akkor el kell mennem aranyat bányászni, meg szükségem lenne itt egy kevés homokra is, mint konkrétan egy darabra, de mindegy, amúgy akkor kiszedek egy darab homokot. A nehezebb kérdés az, hogy mondjuk hogyan fogok aranyat szerezni, kéne egy ilyen mélyebb bányát találnunk valahol. Itt találtam nem messze újra ilyen víz alatti barlangokat, itt kellene, hogy szétnézzünk mélyebben. És hát csak találtam végül aranyat, jó, hát ez nem volt annyira egyszerű azért megszerezni ezzel a kőbunkóval, ki tudom szedni az aranyérzet. Igen, nem is kell vascsákány craftolnunk, ez azért jóval kényelmesebb így. Jó, már csak egy pár darab kell, és nem, még pont kéne egy darab, mert 8 arany kell. Oké, itt látok még aranyércet, szóval ez meg is van, nagyon király. Na, késülöttem mindent, amire szükségünk van, és az üvegeket felhasználva, hogyha minden igaz, akkor tudunk craftolni. Igen, egy monitort, és ezt a deep slit blokkot felhasználva, meg az aranyokat felhasználva tudunk craftolni. Egy PC-t, és hogyha ezeket így lerakom. Mert ezeket nem tudom lerakni, de hogyha kattintok a monitorra, srácok, nem tudom mi történt, de szembe kerültünk magába a számítógépbe, és most van itt egy ilyen szuper veszélyes játék. Gondolom nem érhetünk hozzá ezekhez a lézerekhez, mert máskülönben instant meghalunk. Úristen, de nehéz! Jézus, át kell kerülnünk a másik oldalra. Most ez nagyon nehéz, srácok, nagyon-nagyon nem jó! Úristen, most majdnem beleértem a rézerbe. Jaj, próbálok itt a szélén menni. Oké. Most tiszta az egész, és át tudok jönni, és kikerültünk a monitorba. Ez egy eléggé necces kihívás volt, ott megöltek volna minket a lézerek, de túléltük. Jó, nézem, kaptunk új itemeket, kaptunk egy evolúciós követ, kaptunk egy ilyen teniszütőt, ezzel ki tudunk lőni meteorokat. Ez amúgy eléggé erős fegyver. És ezen kívül kaptunk még egy újabb evolúciós követ, amivel gigacseddé alakultunk. Azt nézzétek, gigacset kaktusz vagyok. Jézusom! És nem tudom, hogy hova spawoltunk, de ahogy nézem, itt van egy bányász, ezzel a bányásszal kéne beszéljünk, és vannak ilyen óriási sziklák. Nézzük, hogy mit mond nekünk ez a bányász. Azt mondja, hogy el kellene mozdítsuk innen ezeket az óriási köveket. És most már a gigacseddé változtunk, most már el fogjuk tudni őket mozdítani. Igen, simán csak rákattintottam a körre, és megkaptuk magát a követ. Hát ez amúgy eléggé komoly, srácok. Simán elmozdítom innen az összes követ. Hát srácok, így gigacsetként megállíthatatlanok vagyunk. Azért kell néha csak visszaváltoznunk az eredeti formánkba, mert látjátok, hogy nem érjük el a köveket, és túl magasak vagyunk. Nem baj, itt már csak 2 darab szikla maradt. Nagyon nehéz innen rákattintani ezekre a sziklákra, mert nem érem el, mert olyan magasak vagyunk, nyilván magasabbak vagyunk, mint 190 centi. Mindegy, igazából vissza tudok változni a gamer formánká is, szóval így egy kicsit egyszerűbb, és ugyanúgy így gamer formánkban is megtartjuk a gigacset formánk erejét, szóval ez azért eléggé hasznos. És azt írja nekünk a bányász, hogy lent kellene, hogy segítsünk, mert most, hogy kiütöttük ezeket a sziklákat, most már tök jók voltunk. Úgyhogy beszélek itt ezzel a lenti bányásszal. Azt írja, hogy kaptunk itt mindenféle nagyon komoly jutalmat, azért cserébe segítettünk neki kiszedni a sziklákat, és megkaptam a következő evolúciós követ is, amivel tovább fogunk tudni fejlődni a gigacset formánkból ebbe az űrhajós. Ja, ez a géniusz formánk, hát azért ez a géniusz formánk, mert most gondolom már mindent feltaláltunk, és emiatt már nem is mi közlekedünk, hanem ilyen űrhajóval megyünk mindenhova. Azt írja, hogy kaptunk valami új képességet. Ezzel ki tudunk lövöldözni mindenféle ilyen lövedékeket, ez mondjuk eléggé hasznos. És azt írja itt az egyik bányász, hogy a háza mellett van valami nagyon-nagyon ilyen ijesztő barlang, úgyhogy az jobb lenne, ha megnéznénk neki, mert lehet, hogy tudnánk ebbe is segíteni, szóval akkor elindulok kifele és megnézzük, hogy ez merre van. Azt hiszem, hogy megtaláltam, hogy merre kellett jönnünk, srácok. Itt van egy óriási barlang, hát ez valóban eléggé ijesztő, mert az egész barlang ilyen pókhálós, itt valószínűleg pókok lesznek. Akkor beszéljek ezzel az NPC-vel. És azt írja nekünk ez a falusi, hogy valami ritka fonalat kéne, hogy hozzunk neki. Hát itt csak ilyen teljesen átlagos pókfonalakat látok. Szóval gondolom, itt meg kell majd ölnünk valamilyen pókot, vagy valami különleges helyet kéne, hogy felfedezzünk ahhoz, hogy itt most valami ritka fonalat tudjunk neki hozni. Ott látok lent valami pókot, mondjuk jó messze van tőlünk. Nem tudom, hogyha mondjuk használom az új képességeimet, mondjuk a banándobálós képességemet, vagy ezt a tűzokádós képességemet, akkor el tudjuk-e találni, és meg tudjuk-e ölni. Nem, idáig nem sikerült megölnünk. Szóval a folyamatos banándobálásunkat tudjuk sebezni, szóval szerintem ezt fogom csinálni, és addig fogom ott sebezni, ameddig meg nem alapul. És azt hiszem, hogy sikerült megölni, szóval le kéne oda menni és megnézni, hogy dobott-e valamit. Fú, nagyon nehéz lesz oda lejutni. Szerintem talán úgy lenne a legegyszerűbb, hogyha igen, így beleugranék egy ilyen pókfonálba, és hát így most egy csomó idő, míg kijövök, ott látok valami különleges vonalat. Szóval egy csomó idő, míg kijövök, viszont így meg tudjuk menteni az életünket akár ilyen magas ugrás esetén is. Ez itt egy ritka fonál, pont erre volt szükségem. Viszont most, hogy felvettük ezt a fonalat, most elkezdett össze-vissza mozogni az egész mindenség, és azt írja nekünk a chaten, hogy menjünk vissza a
felszíre, mert hogy meg kell ott néznünk valami. Jó, ez nagyon-nagyon nem hangzik jól, srácok, full földrengés van. Oké, menjünk ki gyorsan innen a barlangból. Oké, feljöttem ide a felszíre, és itt próbáltam beszélni. Falusi van! Mi történik? Az egy meteor! Úristen, le is jött! Nem jó. Szét kell szednünk, és legyőztük a meteort azért, mert már szuper géniuszok vagyunk. Ez, srácok, én nem tudom, hogy ma hogy lehetünk ennyire erősek, de ez nagyon durva. És ahogy nézem, meg is kaptuk a következő evolúciós követ, így most már még tovább tudunk fejlődni. Hát ez egy komoly próbatétel volt, srácok, konkrétan legyőztünk egy meteort kézzel, és tovább fejlődtünk egy ilyen szuper kiborgá, azt nézzétek. Kaptunk itt ezzel együtt elméletileg jó képességet, azt nézzétek, hogy kilövöldözök ilyen színes izéket, akkor azok random ilyen fává, meg mindenféle blokkokká alakítják a blokkokat, ez nagyon érdekes. Én nem tudom ennek mi értelme van, srácok, de most van egy ilyen képességünk. És ahogy nézem, általában fává alakít minden, meg redstone-nál úgy lehet, hogy tudunk egy csomóféle blokkot szerezni, és kaptam itt, ahogy nézem, egy új fegyvert, ez egy rakétavető. És azt írja nekünk a bányász, hogy a következő küldetésünk az, hogy szétromboljuk a várost. Nem tudom, hogy most pontosan melyik városra gondol, de akkor elindulok egy irányba, aztán csak lesz itt valahol valami. Na, például ez a falu, ez nem tudom, hogy megteszi-e itt városnak, de hát akkor romboljuk szét az egészet. Hello, falusiak! A vasgólem az egyetlen védelmük, de hát ez a vasgólem az ott van a föld alatt, sőt most már sikerült is szétszednem. Minden házat szétrombolunk, de jó az új képességű. A farmot is, meg mindent, és itt vannak további házak, mindennek vége van. Oké, ezt a kilátó tornyot is szétszedjük, nagyon jó, oké, ezt is itt szétszedjük, mindent szétszedünk. Oké, itt lent van még egy farm, itt még van néhány darab ház, és ezután elvileg végeztünk is már a falunak a szétrombolásával. Így, és meg is kaptuk a következő evolúciós követ, srácok. Nézzük, hogy mi lesz a következő formánk. Űrlényé változtunk, és ahogy nézem, elég érdekesek lettünk. Jó, ez nagyon érdekes, hogy most űrlényé változtunk, srácok, mert most miért vagyunk űrlények? Most már nem csak emberként fejlődünk, hanem ez már valami magasabb szintű létforma. És az új képességünk az az, hogyha megnyomjuk az út, akkor nagyon gyorsak leszünk. Hát ez mondjuk nagyon király, srácok, hát ezért nagyon gyorsan fogok tudni menni mindenfelé. Közben ide értem egy faluhoz, mert így elindultam, és összefutottam, és most kiírt valami új üzenetet nekünk, valószínűleg itt kell most valamit csinálnunk, az itt volt a közelben. És azt írják a falusiak, hogy mi egy szörnyetegek vagyunk, és hogy mindenki fusson, és hogy elméletileg nekünk be kellene, hogy illeszkedjünk ide a faluba. Hát ezt nem tudom, hogy hogyan kellene megoldanunk. Mondjuk, hogyha felvennénk valami páncélt, akkor az lehet, hogy segítene, szóval nem tudom, körülnézek itt, hát ha van valahol ilyesmi. Itt nézem, hogy itt vannak-e, hát itt ezekben a ládákban nagyon nincs semmi hasznos számunkra. Na, itt fent a hegy tetején találtam páncéldarabokat, ez nagyon jó, ezeket fel tudjuk venni, és így talán most már, hát mondanám, hogy beilleszkedtünk, de nem mutatja a páncélt, ne. Hát pedig tud egy teljes páncélt sem, mert van valami nálam egy stack gyémánt. Ez nem tudom, hogy ez mikor került egyébként az inventorimba, de ez, szerintem, amikor bányáztunk nyilván, amikor kiütöttem ezeket a sziklákat, hát ez egyértelmű. De hát viszont itt egy új receptet, mégpedig olyat, hogyha csinálok egy ollót, és körbe rakom egy gyémántal, kapunk egy ilyen, ez egy ilyen műtő olló, és nem tudom, hogy ezzel mit fogunk tudni csinálni. Azt írja, hogy snip leírásnak. Ez nem tudom, hogy mit jelenthet, de mindjárt kipróbáljuk a falusiakon. Hello, falusiak, mi a helyzet? Most mit csináltam? Azt írja, hogy ne az orra. Megkaptuk a falusiak orrát. Meg tudjuk szerezni a falusiak orrát. És ezeket felvennénk, akkor srácok, akkor onnantól kezdve be tudnánk illeszkedni a faluba. Sőt, katítottam most ezzel. Mi történt? Falusi űrlények lettünk. Na, most már viszont full be tudunk illeszkedni, srácok. Sikerült beilleszkednem a faluba. Nagyon király, és közben nézem, hogy egyébként megkaptuk a következő evolúciós követ, ez a 7. evolúciós kő. És ezt figyeljétek, srácok, most nem sokáig voltunk egyébként falusi űrlények, de átváltozunk a következő evolúciós formánk. Most 20 kaktusz lett belőle. Mi történt? És azt írja, hogy ha megnyomjuk az i betűt, akkor kapunk valami. Az előbb rám robbant egy meteor. Azért meg kipróbáltam az új képességünket. Úristen, ez nagyon-nagyon nem vicces. Igen, itt olvastam a chaten, hogyha megnyomjuk az i betűt, akkor most kaptunk egy új képességet, és akkor néztem, hogy mi nem kaptunk új képességet. És rám robbant egy meteor, és most innen hogy fog kimenni? Hát srácok, nem tudom, ezt a képességemet ez annyira nem kellene használni gyakran, mert máskülönben szétrombolom az egész világot, és én is meg fogok halni, és most csak így kiépítve tudok innen kijutni, és ez nagyon macerás. Oké, most eléggé nehéz nekem összetenni, hogy mi történt itt az elmúlt pár másodpercben. Szóval átváltoztunk 20 saját magunká, tehát most így fogunk közlekedni, hogy 20-an vagyunk. És van egy olyan képességünk, hogy meteorokat tudunk leidézni, és bele se halunk igazából, csak nehéz kijönni onnan. Ez elképesztő. Viszont most per pillanat fogalmam sincs, hogy mit kellene csinálni, úgyhogy gondolkodok egy kicsit, nem tudom, lehet megnézem a crafting recepteket is, de az biztos, hogy eléggé durva, ami idáig történt velünk, srácok. Találtam itt a crafting table-ben egy új tárgyat, ez egy ilyen sejt transmutáló, és ezt már meg tudnánk egyébként craftolni, szóval lehet, hogy ezt kéne, hogy megcsináljam. Ezt a crafting receptet idáig még nem oldottuk fel. Szóval, ahogy nézem, ehhez szükségem van különböző húsokra. Amúgy pont jó itt egy rét, mert itt most csak találunk majd tehenet, malacot, meg csirkét. Meg még kéne szereznem 2 darab vasrudat is, jó, akkor azt is megszerezzük. És kéne találnom csirkét, tehenet, meg malacot. Mit találok? Bárányokat. Nyilván, köszönöm Minecraft. Na de csirkéket már találtam is, jó, a csirkehúsunk az megvan. Na de meg lehet a tehén meg a malac hús is, szóval most már csak egy kis vasat kéne szerezni valahonnan.
valahonnan, amivel itt, ahogy nézem, úgy szintén meg vagyunk, csak ki is kell őket sütni. És így most már minden megvan elméletileg ahhoz, hogy megcraftoljuk ezt a sej transzmutálót. Nem tudom, hogy mi, ja jó, tényleg minden megvan, csak nem tudom, hogy milyen sorrendbe kell tenni a húsokat. És megvan ez az új fegyverünk. Hát ezzel tudunk lövöldözni, nem tudom, hogy ez sebezze, vagy ennek pontosan mi értelme van, ezt lehet, hogy kipróbálom itt egy-két mobon. Mit csináltunk? Átváltoztatjuk a mobokat saját magunká? Mi? Úristen, nem elég, hogy van már belőlem vagy 20 darab, még mindent át is változtatunk saját magunká. Jó, ez nagyon érdekes, srácok, és szerintem ez a következő küldetésünk, hogy minden mobot saját magunk átváltoztassuk, és csináljunk egy hadsereget saját magunkból. Hello! Mindent átváltoztatunk? Gyerünk! Éljen a kaktuszok hadserege! Elfoglaljuk az egész világot, minden mi vagyunk. Az összes ellenséges mobot átváltoztatom, sőt, ahogy nézem, ezek még meg is támadják a mobokat, tehát nem csak, hogy így velem vannak, és akkor ők is én vagyok, hanem még hasznosak is számomra. Itt tényleg el tudnám foglalni az egész világot, hogyha akarnám. Közben megkaptuk a következő evolúciós követ. Én nem tudom, hogy ezen felül hova fogunk tudni evolválódni, de most itt az ideje kipróbáljuk. Mi történt velünk? Kaptunk egy új képességet. Most ilyen arany szuper ülőemberi alakultunk. Nem tudom, mi történik, hogyha megnyomjuk az O betűt. Azt írja, hogy most már simán tudunk repülni, ez amúgy eléggé komoly. És ha megnyomjuk az O betűt, akkor valaminek történnie kéne, de igazából nem nagyon történik semmi. Most már szuper emberek kialakultunk. Oké, szerintem. Mi történt ott mögöttem? Ez micsoda? Mi? Ja, hogy most töltenek be ezek a random dolgok, amik átalakultak itt random blokkok, ez, hogy megnyomom az óbetit, akkor mindent random blokkokká alakítom. Ez amúgy elképesztő, sőt, ilyen gianteket is le tudok idézni. Nem tudom, hogy ez miért előnyös számunkra, de most már én uralom a teljes anyagot, most már a teret is én uralom, mert tudok repülni például. Na de hello, sárkány, most itt az ideje, hogy az ős ellenségünket, az Ent sárkányt is legyőzzük, ami nem lesz egy nehéz feladat, mert vannak rakétavetőink, illetve tudunk repülni. Leszedem az összes kristályodat pillanatok alatt, sőt nem csak a kristályodat, hanem téged is leszedlek, sőt már most szinte meg tudnám ölni ezzel a rakétavetővel, mielőtt még a kristályt leszettem, de azért csak végzek ezzel előbb. Srácok, most már egy sokkal magasabb szintű létformává alakultunk. Repülünk a székünkbe, és a tudatunk irányítja az anyagot, amivel meg tudunk változtatni mindent, akár random blokkokká. Meg se várom, míg leszáll a sárkány nyilván, hanem már így megpróbálom a levegőbe legyőzni a rakétavetőnkkel. Hello, sárkány, most sebezzük azért elég rendesen. És most száll le a sárkány, hát még mielőtt leszállna, már szétszedem az emberünket, leszedem a fél életét ebből a körből simán. Nem menekülsz, sárkány, folyamatosan löklek hátra? Már a fél életed megvan. Jövök folyamatosan erre. Nem tudsz mit csinálni, sokkal magasabb szintű létformává alakultam már, mint te vagy. És ennyi volt a sárkány, srácok. Kivittük az egész játékot. Sokkal magasabb szintű létformává váltunk, gyakorlatilag istenek lettünk.